A kosárfonó. Hol volt, hol nem volt. Volt egy szelíden kanyargó folyó. Aranyló homokkal borított partján barna kérgű fűzfák susogtak titkokat a szélben. Közöttük bújt meg egy rozogaviskó, abban lakott egy öreg cigány és az unokája, Kelipe, aki korán elveszítette a szüleit. Nagyapja vette magához, aki neves Kosnikári, azaz kosárfonó volt. Próbálta a legénykét nevelni, emberségre, mesterségre tanítani, de ez igen nehéznek bizonyult. A nagyapja valami feladatot akart adni neki, gyorsan elgaragyolt valahova, hogy ne is lássa senki. Tavasszal a nedves parti homokba fűszhavesszőket szúrtak, amik megélettek, megeredtek, és előbb-utóbb alkalmassá váltak a kosárfonásra. A fákról vágott ágakat sokáig kellett áztatni, vagy főzni, gőzölni, hogy rugalmasak legyenek. Hát ezt a türelmetlen Kelipe sohasem tudta kivárni. Szegények is voltak, de nagyon. Egyszer a legény az éretlen vesszők között táncikált, fütyürészett, és már húzgálta volna ki azokat, amikor a parti füzesből, vagy tán a semmiből megjelent egy titokzatos, bölcs öregember. Figyelj rám, te árva cigánylegény! Ajándékot hoztam neked. Most leszúrom ide a botomat. Ha kivárod, hogy megered, meggyökeresedik, gajjakat, ágakat hoz, a vesszőkből fonsz jó kosarakat, és csodálatos dolgok történnek veled. Életed végéig nem lesz semmire gondod. De ha idő előtt hozzányúlsz, vagy ha bárkinek elfecseged a mi titkunkat, abból nagy baj lesz. Kelipe reszkető lábakkal indult haza. Olyan lett egyszeriben, mint akit kicseréltek. Nagyapjának szót fogadott, tanulta szorgalmasan a mesterséget. Minden nap megnézte a leszúrt botot, amiből idővel csodás fa lett. Alig várta, hogy vesszőt lehessen vágni róla. Hamar elérkezett ez is. Font is ügyesen kosarat kenyérnek, tojásnak, zöldségnek, gyümölcsnek, font ruhás kosarat, halfogó kosarat, csibekast. Gondolta egyszer, hogy kipróbálja a halfogó kosarat a folyóparton. Fogott is sok szép halat. Vitte haza nagy örömmel. Nagyapjával megsütötték, jó ízűen meg is ették azokat. És lássatok csodát! Újból teli lett a kosár. Volt a ház mögött egy kis veteményes kert. Ott egy kosarat megszedett zöldséggel, s hát újból teli lett a kosár. És ez így volt mosott ruhával és minden egyébbel. Kelipének nem volt más dolga, mint az újra és újra megtelő kosarak tartalmát elhordani a városba és a piacon eladni. Hát ez volt a különös öregember ajándéka. Szépen gyarapodott a piaci pénz. Vettek lovat, szekeret, hogy a kosarak portékáit könnyebben tudják hordani a városba. De a viskó maradt a régi, nehogy valaki kiszagolja a kosarak titkát. Nem messze följebb a falu felé lakott a cigányok vajdája. Volt neki egy sugárzóan szép leánya, Vedera. Kelipe és Vedera egyszer egy városbéli vásáron egymás szemébe néztek, és a sorsuk megpecsételődött. Megszerették egymást, és a folyóparton találkozgattak titkon. Kelipe szép deréklegény volt már, vagyona is volt, de mindenki csak szegény viskó lakónak látta. Hogy menjen így a vajdához lánykérőbe? Kelipe bánatában elment a kocsmába, ahová egyébként nem nagyon járt. Kikotyogta, hogy ő tulajdonképpen gazdag ember, mert van egy titkos tudománya. A hír szélsebesen eljutott a vajda fülébe is. Hívatta Kelipét. No, mi az a te híres, varázslatos tudományod?
Azt el nem mondhatom, de hogy van, azt láthatja apám, uram. Szó szót követett, kocintgattak és megalkuttak a Frigyre. Egybekeltek, a viskó helyére takaros házat építettek. Szép, egészséges gyermekük született, boldogok voltak. Egy napon Vedere azt mondta: Kelipe, menj be a városba, hozz a kicsinek egyet mást. Közben az asszonynak dolga akadt. Fogott egy kosarat, belepójálta a kisdedet, nehogy lehömbörödjön az ágyról. Mikor visszatért, a gyermek sivalkodott, felemelte, emlőjére vette, megszoptatta. Tette volna vissza a kosárba, de abban már feküdt egy kisbaba. Te Jézus! Kiáltotta, kivette a kosárból, azt is megszoptatta. Hát a kosárban megint ott egy porony, és ez így ment addig, amíg meg nem érkezett Kelipe. Akkor már 7 hódé bőgött, bömbölt, sivalkodott a szobában. Gyorsan betakargatta a picinyeket, és elmesélte annak titkát, történetét. Másodkölyök voltam, ami meg nem szánt az Isten. Titkos ajándékot kaptam, jól lettem és hittem. Varázslat már nincsen, titkom kifecsegtem. Meg leszünk mi így is, Isten tenyerében. Abban a pillanatban az aranyos fűz kiszáradt. Mindenért újra meg kellett dolgoznia Kelipének. Ebben a becsületben nőtt a 7 gyermek. Nekik már mindenből csak annyi jutott, amennyit beletettek a kosárba.